elindítok egy felvételt is, szóval a lényeg az az, hogy itt vagyunk egy újabb streammel, elvileg nem csúszik a hang, szóval minden jó, de mindjárt tesztelek egy újat, mert általában kell tesztelni, hogy milyenek a hangbeállítások. De hibátlan, úgyhogy srácok, akinek van kedve csatlakozik, akinek nincsen, nincs. Folytatjuk a Ragnarököt, ugyanis ma már, és a héten több Ragnarök stream nem lesz, semre rész nem lesz, úgyhogy megyünk a mellék a főküldivel. Ugye tegnap megcsináltuk Frejának ezt a házasságból adódó cuccosát, és akkor most pedig megyünk a főküldivel. Jó, és akkor ennyi. Ugye páncélt nem tudtunk venni újat, viszont baszóbbak lettünk így is egy fokkal. Úgyhogy ja. Na, lehet most egy kicsit hangos a játék. Ugye visszaveszem magamat, így mondjuk, így jó lesz? Így jó lesz. Aztán annyi, a játékból meg veszek egy kicsit visszább. Mondjuk 185-re. Így, és akkor így talán annyira nem lesz hangos a téma. Hát aztán majd meglátjuk. Próbálom úgy belőni mindig, hogy kiadja. Hát majd meglátjuk. Szia, Csoki van. Na, akkor így jó, minden fasza? Szuper, örülök neki. Akkor így minden hang rendben van, nincsen csúszás, remélem. Köszönöm, hogyha van valaki, aki segít a nézők közül, mert annyira nehéz, mert nem tudom tényleg, hogy hogyan kell még egy profin minden belőni. De hogyha így jó, akkor minden rendben van. Na most itt mi van ALFHEIMBE? Az elfszentély. Jaj, ezt nézzük már meg. Ez a Niflheim, itt vannak a hollók. Midgardban, Sindriházában lesz a főküldi. Ide nézzünk csak el, hogy itt mi van. Az elfszentély. De itt nincsen mellékveszt ALFHEIMBE nekem. Nézzük csak meg. Szerintem nekem nincsen semmi, szóval akkor minden jó, ugye? Nem csúszik, nem késik. Are we off to find that elven sanctum then, or something else? We certainly can. Though we do have something else that needs our attention. We found a Hofgufa out in the Barrens, my lady. In terrible pain. We freed it, but there's another intern somewhere beneath the forbidden Jaj, sands. tudom, itt a tiltott földön szabadon vannak, és akkor most el tudunk jönni, és ki tudjuk engedni minden patika. Jól van, köszi, csak Ivana. Szóval, ezt a Hofgufát, ezt engedjük már szabadon. Mert ez engem érdekel. Milyen felszerelést? Nincs is új felszerelés, ez miről beszél? Nincs is semmi. Szóval... Hofgufa, igen, és akkor itt... Páncél. Amulett. De már van egy. Ez a védelmet adja, ez az erőt, védelmet, ez meg szerencsét. Miért nem ez van benne? Ez legyen már, köszi. Szóval... nézzük már meg, hogy merre lehet itt elmenni. Itt ezt, nézzük ezt a Hofgufát, vagy mi a tökömet, térkép. És akkor itt van. És ide el tudunk most már menni. Ugye ezt a sivatagrészt itt már nagyjából megcsináltuk, de ezt nézzük már meg. Freya, can we return to your story of Hrimthur? You said if he built Asgard's wall in time, És akkor Freya folyamatosan velünk vesz most már? Yes. Vagy mi? Or so I learned one day when Odin burst into our bedchambers, raging and half drunk before noon, telling me to get dressed and go see what the mason Lehet, hogy wants. rosszul tudom, és nem fogunk tudni So kinyitni. off I went, De not úgy knowing emlékszem, what hogy had most már be truly tudunk been jönni, meg ki promised tudjuk for nyitni ezeket az expected. ajtókat. Dagger stashed in my robe for emergency. And this mason, this giant in disguise. his name was Hrimthur. He just smiled to see me. And as you said, he whispered in my ear. Let us search this area. Much of the sand has been cleared away, but another storm rages beyond that pass, which must mean... Another Hofgufa. Még egy Hofgufa. Így van. Mondom, 3 van. Na és akkor ezt ki tudtam nyitni, és akkor most megnézzük. Érdemes ezeket a kis mellékküldiket amúgy megcsinálni, mert amúgy jól jár minden. Csoki van, nem késik a hang? Egyáltalán? A játék hangja?
Szokott sajnos. Mostanában a vodjaim miatt, nem tudom, hogy valaki tud-e olyan beállítás, hogy a vodok miért késnek általában. Mindig elkésik a hang, vagy I remember elcsúszkál. when Freya and I traveled to this realm as children. The desert was healthy and full of life back then. I can't help but fear that era has ended for good and our efforts here are futile. It's a fair concern. Healing this land will take more than a pair of singing Halfgufa. But I have to believe in the long run, we're doing right by ALFHEIMBE. Ezzel segítünk ALFHEIMBE-en, hogy ezeket kiszabadítjuk? Hát azt meglátjuk. A tiltott homok. Best we start looking for a way underground. Keep a lookout for a cave! Ő lesz barlang. Gondolom itt. Na nézzük. Szabadítsuk ki ezt a Halfgufat. Oh? Put it on one of my horns. Let's see if I can pull it off. No. Erekjelzeket ugye el tudjuk adogatni. Na nézzük. Milyen jól néz ki ez a játék, még mindig, te jó Isten. An elven library. Elfkönyvtár. Archive of knowledge. Tudás No aréna. sign of the light elves. For now. Elfek se Maybe egyelőre. they've left for the day. And we can Talán. browse at our leisure. Az időleges fontosság vizsgálatom ma este azon kaptam magam, hogy egy könyv illatán merengek, amikor a papír friss, akkor egy tere ezek felesleges dolgok. Jó van, akkor nem csúszik, szupi. Here. A könyvtáron belül minden látogatónak azt csendbe kell maradnia, stb. De hát ez nekem nagyon nem tűnik könyvtárnak. Amúgy. És egy tekercs. So, these are the Valine schematics, eh? You know of him. Aye. One of the most gifted dwarven smiths around. Until he developed a conscience, anyhow. These texts alone are not enough to end the Elven War. But restricting their access only serves those who wish to prolong it. Taking a page out of Odin's book. Csak Aye. így baszt kapunk egy Quite the baszólere. advantage for the Light Elves. Így többet megtudunk a elfekről, mert kincses térkép, az elfeledett torony. Az a baj, hogy ezeket én nem szoktam megcsinálni, mert nem. Fölöslegesnek tartom. Agresszív törött amulettjének egy darabja. Ezzel lehetővé tett, hogy az amulett további varázslatokkal rendelkezzen. Aha, és akkor majd tudunk tenni most már majd amulettet. Még egyet, gondolom. És a boltnál lehet javítani. Jó. Egy verses kötet. This book is sealed, but there is an inscription. Console. Big Veer spoke of an exile of the same name. Odds are he'd like a gander at that particular text. Hagyd el a szentét. All this knowledge of their ancestors, their shared history, poetry, just sitting here, forgotten. What a waste. Ezt kerestük amúgy. Jó, akkor ezt elhagyjuk. Ezt a genyót. Mit csinál Freya? Mindegy, ezt kerestük, mert a konzulhoz kell menni, ott lesz gondolom ez a genyó. Ah, it appears the librarian would like a what? Könyvtárosnak mondani valója van. Lata Frambog. Mit Sounds mond? like she wants that journal De back. kéne neki a napló. No. Beszoptad, fiam. Shield strike! Hello.
És ilyenkor kicsapkodni, mint a Vissza. Nasty hit! You all right, brother? Hello! Ez a shield sokkal jobb, mint ami az előző részben volt. Harmadik és harmadik. Mindjárt megnézem. De nincs hílem. De van egy feltámasztókövem, amit most jól el is baszunk. Anyádba már. Hát ilyen kevés híllel még nem haltam meg, bazd meg. Ez mi a fasz volt? Régen is elkezdtem újra végigvinni, a harmadik. 3 éve csinálom, hogy a birtokomban lévő összes gobot végigviszem. Na, az nice, az szép. Az szép, gec. Jó, akkor kezdjük újra. Use a shield strike, brother! Azaz. Azaz. De ez így jó lesz. Nasty hit! You all right, brother? Összegyűjt gyorsan magunkat. Aha. Semmi baj. Van egy kis hílem még. Nézd már, Geci, miből van ez a nő? Shield strike! Állj már, megba... Na, csak megvan. Jó van. Elég kevés híllel persze. De mit beszél? She thinks she's protecting them by hiding all this knowledge away. Megvédi őket a tudás Our elrejtéssel. ally wishes to read this Szövetségesük el journal. akarja olvasni ezt. We are taking the book. Először a könyvet. Milyen szövetséges? Mi van? Ennyi volt? Nem kell kinyírni? Ó, Kratos nem gyilkol. Hoppá! I'm impressed. Thought you were going to end her. Nem öltük meg. When last we traveled here, after Faye passed, I killed an elf of great importance. The ramifications were dire for his people. I do not wish to Hoppá. make the same mistake Nem twice. akarja ugyanazt a hibát. Ez nagyon nagy. Az elf szentély. Beira és Bindre vigyél. Igen, csak közben itt... Jó, még nem kell állítani. Szóval a sötét elf Beira és Fénye vigyél, Freyr szövetsége, Freyr szövetségesei. Egymással pedig több mint szövetségesek, ennyi széthúzás és dű után ALFHEIMBE együtt látni őket igazán meglepő.
Ez okot ad arra reményre, hogy az elfek békére legyenek, talán segítünk nekik, hogy felfedezzük a rejtett szentét az ALFHEIMBE sivatagban, az elrehozhatjuk a múltban az elfek bünteteit. Jó, és akkor ezt vissza kell vinni ezt a naplót valakinek, vagy mi? Térkép. És akkor hol van a homokdala? Jó. Na de várjál már, mert hogyha ez megvolt, kegyek. Elszedték, kerestippeket fedeztel, ALFHEIMBE, hagyd el a szentét. Nem sok healing maradt. I see an entrance. Igen, Freya, jól látod. Kiszabadítjuk ezt is, hogy legyen egy kis látási I viszony. hope Freyr will appreciate our work here in the desert. Juss el a I havóba. wonder if he knows how poorly this realm has fared in his absence. Aye. Hearing the Song of the Sands again is a rare privilege, even if it's only a solo act. Or a duet, once this Hofgufa is free. Kiszabadítjuk, csak nem nagyon van, izém. This architecture. It is not of the Dark Elves. Hát mert ezek nem It's an sötétek. abandoned ancient settlement by the looks of it. Built long before the Lightwell's creation. More hive matter as well. I'd say we're on the right track then. Ja, ide nem tudok bemenni, jó? Megyünk már. Csak kéne heal basszus, mert nem nagyon van. Blocked. Could I reach it from down here? És akkor most mi van? Most ezt még nézzük? Na? Oké, engedd el, Kratos. Na, valamit csinálj. Na most itt mi a fasz csinálok? Viccelsz ugye, hogy befagytam? Most mi van? Most mi a szar van? Ja? Jó van. Azt hittem, hogy befagytam. This kind of hive material is sensitive to sound. How odd. Jó, és akkor itt megyünk be. Yes. When I last came here with you and Atreus, I assumed Azt the feltételeztem, absence hogy of ALFHEIMBE Alfheim's fénye. light was an aberration. Féle I rendellenes. didn't realize it was covered by hive matter. Aye. And as far as the Dark Elves are concerned, it's that light column in the center of the temple that's the aberration. Just look at how old some of these surfaces are. Far older than the Lightwell, or even our trapped Hafgifa for that matter. That's quite the empathetic perspective, Mimir. Well, beszélnek, dangle hogy from a miért burly van ez god's az egész backside for a szitu. few winters, and you'll find yourself looking for all sorts of new perspectives. Ugye ezt a genyót kiszabadítjuk, akkor nem lesz homokvihar. Ez a lényeg amúgy. More hive, but denser. De sűrűbb. Mi bújanyag amúgy ez? Elég gusztustalanok ezek az elfek, komolyan mondom. Too thick for that. Maybe the Twilight Stone on the ground will help. Ja, hogy alkonykő. Milyen alkonykő? Hol? Aha, I see.
Well, there you go. Így van, bocs, elfelejtettem, hogy van a pontja is. Wretch on the left! Hol? Nem a rángok. Brother! The wee bastard's about to explode! Enemy behind you, Kratos! Hűha, hatalmas enemi, lőd már ki. Enemy behind you, Kratos! Köszönöm, Freya. Hoppá, ez nem lesz jó. Itt mindenképpen átváltunk dühöngésből. Hílelésbe. Bazd meg. Nem. Így. Dühöngés, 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 dühöngés. Hol a pöcsöme van? Igen. Bátorság meg. Hílem. Most már van. The Alpha! Esélyesít. Ez nem sok. Nicely done! Light up. Down! Ahogy ez ennyire nem bírja. Az nem jó. Láthatnám, hogy már rúna támadást a játék. Jézus. Akkor az kemény csoki van áll tényleg amúgy. Így nyomod az egészet. Hát ugye én csak az új címekkel foglalkozok. Sajnos. Sajnos. Behind you! Behind you! The Alpha! Gyere csak ide. Kapta. Te bidösszar. Jó. Light elves don't often travel underneath the barrens, do they? Territory changes hands often in Alfheim. Aha, mindig változik, hogy ki. Big Veer did mention that these ruins have historical significance for the Light Elves. I assume they're only here to keep intruders out. Well, at least they tried. I suspect the corpse below would disagree. Nincs hiába való áldozat. Hát ja. Na nyomjuk. Yes. Éppen kaját csináltam, de már itt vagyok. Nyomjad a kaját. Jó az. Kajolni kell.